Mondd el azt, hogy lehet egy szebb világban élni, s a holnapoktól többé soha nem kell félni. Csak bízni és várni, várni a csodára. Akaszt fel a szíved a karácsonyfára. Jó estét kívánok, áldás, békesség, dicsértessék a Jézus Krisztus. A karcagi római katolikus egyházközség nevében szeretettel köszöntöm kedves mindannyiukat, dr. Fazekas Sándor miniszter urat és kedves feleségét. Szepesi Tibor polgármester urat. Sári Kovács Szilvia alpolgármester asszonyt és kedves párját. Városunk elöljáróit, minden kedves megjelentet. Én már mind a négy gyertya fényénél folytathassuk. Felkérem dr. Fazekas Sándor miniszter urat, hogy a betlehemi lángról legyen szíves koszorunkon a negyedik gyertyát meggyújtani, illetve ünnepi gondolatait megosztani. Tisztelt ünneplő közösség, kedves Zsolt atya, szeretettel köszöntök mindenkit ezen a szép adventi alkalmon, a dönt negyedik vasárnapján. Az advent a várakozás időszaka, felöltöztetjük a lelkünket, várjuk a karácsonyt, azt, hogy megszülessék a kis Jézus, és ilyenkor mérleget vonunk az esztendőről is, amely mögöttünk van. Belegondolunk abba, hogy milyen jó együtt lenni. Együtt van a család, békében, jó hangulatban készülünk a karácsonyi ünnepségre, és aztán el is jönnek azok a szép évvégi napok. És ilyenkor tudjuk azt, nyilván mindig érezzük is, hogy milyen nagy érték a béke, az egészség, az a szolid jólét, amiben él a magyarság, a családok összetartó ereje. És most különösen elmondhatjuk azt, hogy a béke bizony nagy érték. Közelünkben háború dúl, meglegyintett bennünket annak a pusztításnak a szere, amely már több száz magyar életét követelte. Itt van valahol a közelben, és elgondolkozunk azon, hogy milyen jó, hogy nem ért még ide, ne is érjen. Nagy érték a béke, és vigyázzunk rá. Belföldön és külföldön egyaránt. Merítsünk erőt a keresztény hitünkből, a család összetartó erejéből, a magyarságnak, mint közösségnek az összetartó erejéből. Én ezen gondolatok jegyében kívánok mindenkinek szép adventet, áldott karácsonyt, békés, boldog új esztendőt. Eljött hozzátok, pásztorok, pásztorok, hogy Betlehembe sírjátok menni, lássátok, lássátok, Istennek mi Bence. A karácsony, a kisük már
Itt lesz szép köd, ott egy nap.